3 jó barát egy hideg téli estén úgy döntött, hogy belecsap a távoli India extrán fűszeres currys vega lecsójába. Régóta tervezgettük az utat, de sose volt merszünk belevágni, ezért jó előre megvettük a jegyeket. Hogyha eljön az idő, mindenképpen ott legyünk a repülőgépen. A 3 hónapos extra zúzós, brutál tesókalandot figyelemmel kísérhetitek, de a rendszerességet nem garantálhatjuk, mivel csak hébe-hóba jutunk internet közelébe. Jaipur Johnny! Tai Chi öcsi! Dr. Krishna! Viszlát Zsadi, viszlát Niki, viszlát Nyuszi, viszlát Márk, megszállítjuk a frissen mosott ruháinkat, pakolászunk kicsit, felkeltjük a csapát, irány a Pajero, irány a főút, irány a reptér, még ott is pakolászunk kicsit, check-in, feladjunk a csomagot, elmegy ez kézi podgyásznak, biztonsági ellenőrzés, nézelődünk a duty free-ben, felszállunk a repülőgépre, megnézzük a stewardess-út, irány London, Gergő első repülése totál be van szarva, alvás, evés, filmnézés, alvás, megyünk aludni a napra, 3 igazoltatás a fűben, bent is alszunk kicsit, megnézzük a Harry Potteres varázspálcákat, fura beszélő monitorcsaj, reptéri metrózgatás, felszállás újra, kaja repülőgépen és landolás Mumbaiban. Olcsó és csípős fosásnak nézünk most elébe. Mumbaiba jöttünk, nem pedig LA-be. Mumbaiban közel 20 millióan élnek, holott csak 3-szor akkora, mint Budapest. A levegő áporodott és meleg. Nehéz lélegezni, aminek a rengeteg fűszer és szemét illatának keveredése az oka. A kaotikus közlekedés, az irdatlan zaj és a kupleráj számunkra nem újdonság, így könnyen belerázódunk a mindennapokba. Egy hostelben szálltunk meg, Mumbai kellős közepén. A szállás megtalálása is komoly feladatnak bizonyul, mivel még a reptéri taxisok sem tudták, hogy hol van. Ezért aztán Ede navigálja oda az őslakos sofőrt. A szobánkban meglepő tisztaság és barátságos környezet fogad, viszont a fiatal lakótársaink már kora reggel ízig-vérig zúzták a gettós zenét, ami minket egy cseppet sem zavart. A következő úti célunk Goa, de mivel nem vagyunk beregisztrálva a vonattársaság rendszerébe, el kell jutnunk egy nagy vonatállomáshoz, a város másik felébe, hogy megvehessük a Goára szóló vonatjegyeinket. A szobatársaink útbaigazítása. Jaj, sima így, kísértesz jobbra, befordulsz balra, felugrasz a metróra, mész pár megállót, átszállsz a vonatra, azzal is mész egy kicsit, és simán megveheted, ennyi. Na, hát ez nem egészen volt ilyen egyszerű. Nekünk egy teljes napba telt, és vagy 20-szor majdnem feladtuk. Ha útbaigazítást kértünk, annyiféle tanácsot kaptunk, ahány embert megszólítottunk. Indiában senki sem mondja, hogy nem tudom. Inkább csak kedvesen bólogat, mosolyog, és mindenképp mond valamit. De jobban jársz, ha megkérdezel még 5-10 embert, és ezek átlagát véve állsz tovább. A vonat még meg sem áll, de az elképesztő tömeg már tolakodva, lögdösödve zúdul be az ajtón, még mielőtt a leszállók lejutnának. Ezért valami hihetetlen táskás, túrós pogó alakul ki. Nehéz elhinni, de az itteni mindennapokban ez működik. Végül nagy nehezen sikerül megszerezni a vonatra a jegyeket, ami másnap 7-kor indul in the morning. A nehéz nap után Arthur esti mesével ringat minket álomba, a 12 órás út megtétele elő. Oly erős volt, hogy szembeszálltam atyám akaratával. Másnap olyan korán kelünk, hogy még bazi sötét van. De muszáj, mert semmiképp sem akarjuk lekésni a vonatot. Uberrel megyünk, ami itten nagyon műkszik. Olcsóbb, mint a taxi, de drágább, mint a riksa. Pedig a riksa a legkirályabb! Tök jó látni, milyen Mumbai hajnalban. A vonatra várva néha esik, néha nem. Sakkozunk az új helyi haverokkal. A Gergő szelfizget a néppel, meg segít egy bácsinak felvinni a cuccait a lépcsőn.
Totál állat a csávó. Van egy chips, amit nem tudunk kinyitni. Se az Artúr, se az Ede, se a bácsi. De még én sem, pedig én vagyok a legerősebb. Ez egy bizonyíték, hogy a Gergő milyen gyenge. De végül ez a bácsi elviszi, és lenyesi egy ollóval a végét neki. Nagy meglepetésünkre nincs tömeg, bár a helyiek úgy látszik megszokták, hogy van, és igen erőszakosan tolnak fel a vonatra, ami a felvételeken nem látszik. És itt tol hátulról, nem értem, folyamatosan tol. miért lögdös? No, jó lesz ma a vége ennek a vonatnak. Addig felveszem a Végre megkezdjük hosszú és fárasztó utunkat Goa felé, ami 12 óra helyett 17 órára sikeredik. Kihajtható ágyakon lehet aludni, és a kinti forróság után igen jól esik a légkondival hűtött utastér. Útközben sok érdekességet látunk, néha rengeteg embert, néha rengeteg majmot, néha pedig rengeteg dzsungelt. Bátorkodtunk első ízben megkóstolni az indiai konyhát, félvén, hogy átesünk a minden Indiába érkező, nyugati embert fenyegető emésztési zavarokon. És legalább akkor ne a csípőset, hogy ne csípőset volt. De aggodalomra semmi ok, WC is van a vonaton, ami a következőképpen fest. A vonat már összesen 5 órás késésben van, úgyhogy egy kis művelődés után ismét szundítunk. Ede őrzi álmunk. Hajnali 1 körül érkezünk a Good Shepherd nevű szállásunkra, ahol a már éppen elalvó morcos recepciósok egy kis felárral beengednek minket. A szállás kicsi, de hangulatos. Másnap gyönyörű reggel fogad minket, és felfedező útra indulunk, de erről már a következő részben számolunk be nektek.